Hasznos funkciót mutatnék meg, nagyon sokan hívogattok, hogy hogyan alakulnak az árfolyamok, és melyik, hogy és mint ment. Tessék a CoinMarketCap-en beregisztrálni, belépni, és utána tudjátok testre szabni az oszlopokat. Mutatom, hogy hogy kell. Látjátok, hogy nekem a jobb szélén van ez a elmúlt 60 napnak a változása. Ez sorrendben, ahogy fölveszed, úgy fog megjelenni. Tehát most sajnos buta módon az összes dolgot ki kell törölnem, alkalmazom, és akkor látjátok, hogy a 7 nap, 30 nap, az all-time low, mint legalacsonyabb, és a all-time high, mint a legmagasabb árfolyamok vannak kirakva. Ezeket is akkor szépen kidobjuk, és elkezdjük fölvenni 60 nap, 90 nap, year to date, azaz januártól, mennyit változott, mennyi a tőke kapitalizációja, és amit én még szoktam, ez az all-time low és all-time high történelmi minimum és maximum árfolyam. És akkor így most szépen látjuk egyetlen egy képernyőn a lényeget. És hogyha mindezt önmérséklettel azt mondjuk, hogy legyen, hogy csak az 1 milliárd dollár feletti tőkeértékű kriptovalutákat lássuk, és azokat, aminek mondjuk 300 millió dollárnál több a forgalma. És akkor még így is 65 darab kriptovalutát látunk, az összesen 2,4 millióból, el se hiszem. Tehát amikor elkezdtem 2017-ben foglalkozni ezzel, akkor 890 kriptovaluta volt, most pedig van 2,4 millió agyrém, és a tőzsdéknek a forgalmát is érdemes megnézni, hogy a Binance tőzsde hozza a csúcsot, minden más tőzsde eltörpül mellette, tehát ha befektetsz, akkor csak a Binance használd, a videó alatti linken ott van egy 20%-os referál-link, 20% kedvezményt kapsz örökre a kereskedési díjból, és én is részesülök a te kereskedési díjadból. Tehát visszatérve az alaptézishez, mit kérdeztek? Azt kérdezitek, hogy a Bitcoin mennyivel emelkedett többet, mint az altok, és hogy az altok lemaradásban vannak. Én nem így gondolom, hogy az altok lemaradásban lennének, mert januárhoz képest látszik, hogy az XRP a dupláját emelkedett a Bitcoinhoz képest, a BNB tartotta magát, a Solana nagyon minimális lemaradásban, a Doge szintén dupla annyit emelkedett, tehát itt nem ez a kérdés, az a kérdés, hogy meddig tart ez a lendület, és mi az, ami táplálja, és hol van a teteje, mekkorát tud visszaesni. Az utóbbi időszakban a Bitcoin igen stabil volt, ennek örüljünk, viszont az is látszik, hogy 57% a Bitcoinnak a részesedése a teljes tőkeértékből, ami brutál sok, és nagyon jó lenne, hogyha ez egy kicsikét csökkenne, de ez egyelőre nem történik meg. És az, amit még javaslok mindenkinek, az pedig a CoinMarketCap-en ez a Fear and Greed Index, ez pedig azt mutatja, hogy mikor vagyunk túl kapzsik, akkor nagyon magas az érték. Látjátok itt március 14-én idén 91-es volt az index értéke, és utána szépen beesett a béka segge alá 34-re, és most is ugyanezeket az időket éljük, 80-as értékek körül van. És az elmúlt napokban is látszik, hogy azért vannak korrekciók, de nem nagyon tud lemenni 80-as érték alá. Itt látszik az elmúlt időszakban lévő minimum értéke. Tehát nézzük objektíven, és a CoinMarketCap-en állítsátok be tetszés szerint, hogy milyen időintervallumokban nézitek a százalékos elmozdulást. Mindenkinek szép karácsonyt kívánok, és csak okosan. Szervusztok!